boldog ember, aki nem indul a gonoszok tanácsa nyomán, aki nem jár a bűnösök útján, és nem vegyül a csúfotűzők közé, aki örömét leli Isten törvényében. Állj! Álljunk meg! És az igazak közösségében. Tennünk kell valamit. Mária? Isten ugyanis menj! őrzi az igazak Hallgattasd el! útját. De a gonoszok útja pusztulásba visz. Biztosan szomjas vagy. Mégsem annyira, mint te. Meddig tudod megtagadni önmagad? Mit tudsz te rólam? Bukott asszony. Elvárt. Elhagyott. Te tudod, mi a fájdalom? Mi köt Heródiáshoz, aki házasságtörő? Gazdagság? Hatalom? De te mit nyertél? Egy férfit. És talán a szerelmét. Ez az, amit akarsz. Mindent megtettem, hogy elérjem. De ez még mindig nem elég neked. Mi az, amit igazán akarsz? Mi a leghőbb vágyad? Mária. Hogy szeressek. És hogy szeressenek. De egy férfi szerelme oly könnyen elvész. Tudom. Van mélyebb szeretet, amely békét hoz. Az Isten szeretete. Hol van ez a szeretet? A fájdalomban? Háborúban? A világ nyomorában? Isten elrejtőzik előlünk. Ezért a vágyódásban találjuk meg. És a végén, bármi volt is a kérdés, ő az egyetlen válasz. Segíteni akartam neked. De nem tudok. Várj! Két koldus a tanítványaim. Elmennél velük Jézushoz? Egy üzenettel? Kérdezd meg tőle. Te vagy az eljövendő? Vagy mást várjunk? Azt hittem, tudod. Minden életnek megvan a célja. Az enyém, hogy utat készítsek neki. Akkor is, ha mindent oda kell adnod érte. Igen. Azt mondta, a mennyek országában a legkisebb, nagyobb nálad. Megkaptam a választ. Igen, ő az. És most? El kell buknom, hogy ő fölemelkedjék. Tarts bűnbánatot, Mária.
Bocsáss meg! Mielőtt késő lesz.